életbe. Ezt mondom, hogy nyomjuk, baszki, nem hajtom őket soha. Most mondom, hogy nyomjuk, mert jön az eső, és Ádi csődivel megleszünk, de még ott a három csikó. Plusz ott van a Redi. Nem érdekel, akkor esőbe megyünk. Ott leszek én is velük. De kérem őket. Palibán föltartja Korinát egy órára. Egy órával később jött a narancsavirággal ki. Egy óra. Föl is hívom őket, hogy légy szíves, ne tarts fel a Korinát. Majd elmondja. Nem. Egy óra. Néztem, amikor beszéltem a Palival, hogy most majd megy nyergel, csak elmondom neki. Na most abból lett egy óra, hat perc, mire ide kiért a pályára Korina. A narancsfával. Hát azért az nem semmi beszélgetés. Faszomat. Most megnézzük, szakad az eső, a csikó, megőrülök ilyenkor. Na, gyere már legalább Ádi csődörre. Most meg ez lenne, ugye jön ki a Redi, jön ki a csődör csikó, ugye trappolunk az udvarba, ott akarok lenni, most várom az Ádi csődit. Mert trappolunk, tudom, most már úgy vagyunk vele, hogy trappolunk a tóbin, és úgy jövünk ide. Változtattam ennyit. Na de hát megőrülök. Ez nincs ott, azok most már nyergelnek a szakadó esőbe. Ami várható volt, várható volt. Istenem, hogy ilyenkor fölrobbanok. Ha úgyis elmegy a vihar, nem megy el, nem! Nem megy el, tudom, hogy nem megy el. Na, itt is van. Hol, hova megy el? Majd, jövőre, vagy nem tudom mikor. Nem a Gorina van itt, Ádi csődje, hanem a vihar. Egyértelmű volt, mutogattam már magát. Fú, azt a kurva. Csodálkoznak, hogy iszom. Na, miért iszolta anyja? Miért? Hát töltsön el velem valaki egy napot. Na, nyugodtan. Fú. Most igazából a Palira vagyok ideges. Hát tényleg, az meg nem. És ismerem, de nincs vele semmi baj, nagyon szeretem abból együtt. De baszki, ilyenek elrontanak, egy órás késés itt nekem. Úgy, hogy szarok az időre mennyi, de erre az időre viszont nem. A időjárás időre. És még nem látom sehol. De most jön. Trappolj, ha tudsz! De ezt mondom végig, hogy jön a vihar. Hogy nyomjuk egy kicsit. Utána meg rohanok, mert már udvarba trappolnak. Hát akkor mindegyiket kirakom, hogy a Pali bácsi egy órát tudjon beszélgetni. Hát hülye az én nem vagyok. Föl is fogom hívni, ha itt végzek, esküszöm. Gyere, anyus. Gyere szépen. Jó trappoltott? Jó, mert most az a szisztéma. Bemegyünk direkt a pályába, mert már trappolunk a tóbin. De most már lehet, hogy össze is rakom majd többiekkel is szépen. Ő az Ádi csődje. Hát Ádikám, nem persze, hogy nem köszön, meg nem azt mondom, de nem sok volt, hogy már nem várom meg. Hát ott van a Redik, amit nagyon már akarok nézni még, meg ott a csődör csikó. Nem az esőtől félek, hogy bemegyek puppettóba inni. Van nálam pia itt. Hanem ez az rengeteg várás. És jóval előrébb lehetnénk, ha. Ha. És ezért idegeskedek, az, hogy ázok, szarok rá. Mert ha 9-kor elkezd esni, ez van. De pont még belefértünk volna. Most meg mind a három csikó, meg az esőbe fogunk lenni. Vagy lesz. Fog lenni mindegy. Nagyon szeretem a Palit, de ilyenkor gondolkodni kell. Most főtartja az én káromra egy órára. Mondom, hogy egy óra volt, nem hit, nézem. Fölhívtam, hogy ne tarts fel a Korinát, jöjjön. Jó, elmondom neki. Rá egy óra, hat percre. Egy óra, hat percre jött ki a narancsfába. Hát azért ne basszunk már. És csak elbeszélgettek. Persze, beszéljem. Hívja föl délután, este, elmondja neki, vagy el lehet mondani azért gyorsan. De ez nonsense. Most itt basszuk majd a csikókat a viharba. Mert hogy basszuk őket a viharba, az biztos. Csak nem kellett volna. Hú, ez egyre rosszabb, ahogy mondtam. Há, nincs nagy eső. Jó, mondta is, már egész hét elején. Most már tévét nem nézek lent, zenét hallgatok, néha ott mondja az időjárást, azért azt figyelem. Semmi
politika, a hüvelygomba, meg a puffadás, meg a szélgázok, elegem van. Nem vagyok rá kíváncsi. Nem. Úgyhogy nem. Fönt csak. Hát ott is van reklám, de más nézek, de tel is alszom. Discovery és Geography. Gyere át, csődikén. Persze, ő meg bábolnám van szegénykém, nem látja a lovát, ennek meg örülni fog, tehát kivárom. Kivárom, hogy megnézzem, illetve hogy ő is lássa. Versenyen vannak egész hétvégén. Csak két helyen nem tudok lenni. Itt is akarok, meg ott. De itt most esküszöm, mert lemegy az, amit lemegy szépen. Tehát nincs avval baj, csak az Ádi miatt veszem itt föl. De azt meg megint föl kell vennem, azt meg Egonnak kell mutatnom ugye a Redikét, meg hát én is nagyon akarom látni, meg hát a csődörcsikómat is. Na, hon vagy már? Hogy a medve öleljem meg. Jó erősen reggeli előtt. Most már itt kéne, hogy legyen ám. Itt is van. Azért mondom érzésre. Jön. Ezerre főpattanok gyorsan be az udvarba, illetve az udvarba lassan, hogy lehessen valaki. Na, gyerünk. Gyere, drágám. Gyere, kis papulcám, ez az. Hopp! Jó, megsengott. Esett ez az eső, fót maradt itt meg. Na jó, rohanok.